Van fül, melynek hallja esdő imád, van kar, mely azonnal segít, ha kell, van szív, mely mindig értünk esbe kell. Van értelem, mely bölcsességet áll, van Úr, ki értünk hallatja szavát, van vár, mely nekünk erős oltalom, van béke és van édes nyugalom. Van fény, mely nem fog letűnni soha, van hely, mely lelkünk örök otthona, van út, mely oda bizton elvezet, van hős, aki megváltotta lelkedet. Van hit, mely megtart téged biztosan, van remény, amely táplál gondosan, van szeretet, mely soha nem fogy el, van Isten, kihez majd megérkezel. Szeretnék mindig engedelmeskedni, nem csak gyermek, hanem gyermek is lenni, de ezt érzem, hogy magamtól nem tehetem, mert Istenen előbb ehhez csak te adhatsz nekem. Szeretnék alázatos lenni, én nem egy diadalmat venni, nélküled ezt sem tehetem, ha te erőt nem adsz nekem. Szeretnék szeretetben égni, örömet sugározva élni, de érzem, hogy ezt sem tehetem, ha te, Uram, nem segítesz nekem. Szeretnék mindig lábaidnál ülni, igét hallgatásáért felülni, de kétségbe sem érezem, hogy ez is csak te adhatsz erőt nekem. Szeretnék mindig benned bízni, örömben, bánatban, segítségül hívni. Uram, hallgass meg hát esendő énekem, s a győzelemhez adj erőt nekem. Erőt kértem az Úrtól, s ő nehézségeket adott, melyeken megedződtem. Bölcsességért imádkoztam, és problémákat adott, melyeket megtanultam megoldani. Előmenetelt óhajtottam, gondolkodó agyat és testi erőt kaptam, hogy dolgozzam. Bátorságot kértem, s Isten veszélyeket adott, melyeket legyőztem. Szeretetre vágytam, s kaptam az Úrtól balba jutott embereket, hogy segítsek rajtuk. Kegyes jó indulat helyett alkalmakat kaptam a jóra. Semmit sem kaptam, amit kértem, és mindennek kaptam, amire szükségem volt. Meghallgatta imádságomat.